Üdvözlöm a Moksa TV nézőit, Riba Gabriella vagyok. Az Európai Nők Szervezetének megbízásából női témák rovatunkkal jelentkezünk ismét. Szerelem Lakat nevű helyen vagyunk. Bemutatnám a két tulajdonost, Ivánt és Edinát. Köszöntelek titeket. Nem mondom, hogy köszönöm, hogy eljöttetek, mert mi vagyunk nálatok vendégségben. Egy hete vagytok nyitva, ugye? Jól tudom. Nagyon friss ez a létesítmény. Ugye jól tudom, hogy itt Magyarországon egyedülálló dolog, amit ti csináltok. Tehát ez az egész hely. Mit képviseltek ti ezzel? Mit akartok mutatni? Mit lehet itt csinálni? Mert majd körülnézünk és látjuk, hogy mik vannak itt körülöttünk. Ha csak a láncokat látják így a kedves nézők, akkor bármire gondolhatnak. Milyen funkciója van a láncoknak? Egyáltalán meséljetek nekem erről, hogy jött az ötlet. Tulajdonképpen a szerelemlakat az a közismert lakatfarakhoz hasonló jellegű, hiszen van egy ősi kínai kultúra, amely szerint, hogyha egy végtelen dologra, akár egy láncszemre lakatolunk, akkor ezzel megerősítünk az éppen adott energiánkat. Ez lehet egy kapcsolat, lehet egy esemény. Itt is ugye lakatolni lehet nálunk. Annyiban eltérünk, hogy mi egy szolgáltatást körítettünk itt jelen helyzetben. Ide eljönnek a lakatolók, és nem csak a lakatot helyezhetik fel, amit mi biztosítunk a számukra, hanem belegravírozunk a monogramjukat, a lakatolás dátumát. Egy aprócska kis szertartást is biztosítunk, hogy tényleg eseménydús és élménydús legyen számukra az Miből áll ügylet. ez a szertartás? Mi történik? Tulajdonképpen van egy szertartás, fogadalomtétel, amit mondjuk a szerelmeseknek, külön a barátoknak, tehát itt számtalan lakatot el lehet helyezni. Tehát itt nem csak a szerelmesek jöhetnek el, hanem jöhetnek barátok, jöhetnek családok, lehet kívánságlakatot, emléklakatot elhelyezni. Mindegyikre különböző szertartást van fogadalomtétellel, annak megfelelő témájában. Ezt ti találtátok ki, vagy te találtad ki, vagy nem tudom, együtt, hogy mondjam közösen. hozzá, hogy együtt. Nem úgy van, hogy én, tehát mint egy házasságnál mondjuk, hogy megírhatod a fogadalmadat a társadhoz, hanem ezt akkor te van egy sablon szöveg, csúnya szó megint a sablon, de mondjuk, hogy sablon szöveg erre. Így van, tehát van nekünk erre egy kimondott fogadalomtétel szövegünk, amit a párok ugye elmondanak. Oklevelet is állítunk ki a számukra, tehát innen nem távoznak el üres kézzel. Oklevelet és fényképet is maga a lakatolás eseményéről ők hazavihetnek. Igyekeztünk úgy beállítani, hogy tényleg élményt adjunk az emberek számára, és tényleg úgy távozzanak el, hogy ez egy fontos esemény volt a számukra, hogy ők ide eljöhettek, meg lakatoltak, és gyakorlatilag egy örök élmény. Jöttem az utcában, ugye kicsi, rövid utca, szinte nincs semmi. Tehát, hogy miért pont ide le? És van ennek a helynek valami olyan varázsereje, amiért azt mondtátok, hogy ez tökéletes lesz, tökéletes választás? Én azt gondolom, hogy ezt mindenki érzi, aki itt lent van, hogy egy nagyon jó rezgése van ennek az egész helynek. Azt tudom mondani, hogy az esetek 99,9%-ában mindenki azt mondja, hogy olyan jó érzés itt lenni. Számunkra nem volt már ismeretlen ez a hely, úgyhogy mivel tudtuk, hogy milyen adottságokkal rendelkezik, és attól függetlenül, hogy az utca viszonylag rövid, de mégis frekventált környéken van, hiszen itt van ugye az Oktogon 2 perc sétára. Igen, közel vagyunk. Tehát minden amellett szólt, hogy ezt a helyet kell ennek a dolognak úgymond megszereznünk, és itt kell megvalósítani a szerelemlakatot. Egy hét alatt mi történt az életetekben? Tehát hányan jött? Tehát nem darabszámot szeretnék, hanem hogy volt-e valami elvárásotok ezzel kapcsolatban, valami, amit szerettetek volna? Nyilván mindenkiben van egy kis egészséges türelmetlenség, én azt gondolom. Elvárásokat pedig szintén azt gondolom, hogy nem hasznos támasztani. Amikor már valamihez elvárás kapcsolódik, akkor az már nem ugyanazt a célt szolgálja, amit mi akarunk. Épp ezért elvárásaink nincsenek. Tudjuk azt, hogy akinek ide kell jönni, az úgyis ide fog jönni, meg fogja találni a helyet. Ahhoz képest látszik, hogy nincs még túl sok lakat fent, hiszen ez az egy hét alatt nem történt ilyen szempontból túl sok esemény, hogy nem jött el hozzánk túl sok ember még lakatolni. Ez annak is köszönhető, hogy most kezdünk még bele igazából a reklámozásába a dolognak. Elsősorban egy kicsit megfordítottuk, nekünk az volt az első helyen, hogy először elkészüljön és utána reklámozunk. Nyilván ezt van, aki másképp csinálja. Mi ebben így éreztétek, hogy ez így van jó? Így van, hiszen egy hét alatt nagyon sok minden történt, ettől függetlenül velünk nagyon sok dolog van kilátásba helyezve. Ugye azt, hogy most is itt vagytok, ez is már ennek a hétnek az eredménye, úgyhogy ezért nem telik eseménytelenül ez az egy hét. Nyilván mindennek van egy kis ideje, amíg beérik, azt gondolom, hogy ez is befog. Hát az biztos.
Mesélj akkor légy szíves erről a hitvallásról. Igen, ugye azt nagyon fontos megemlítenem, hogy alapvetően az, aki ide jön lakatolni, az nem csak a saját érzéseit tudja megerősíteni, hogyha párostolan vagy kívánságait, hanem leteszi a voksát azok mellett a dolgok mellett, amit mi ezzel kívánunk közölni mindenki felé, hiszen olyan emberi értékekre próbálunk hangsúlyt helyezni, ami a mai világban sajnos egyre inkább úgy látszik, hogy kihalóban van, vagy legalábbis nagyon csökkenőben. Bár azt gondolom, az embereknek azért nyílik a tudata meg a szeme, és kezdik látni, hogy egy igen rossz irányba halad az egész világ, és épp ezért mi az zászlónkra feltűztük ezeket a nagyon fontos dolgokat. Gondolok itt a szeretetre, az összetartozásra, a családra, a barátságra, az egymásra odafigyelésre. Mind olyan apró dolgok, amik hisztük azt, hogy ezek teszik igazából az életet boldoggá, nem pedig mondjuk a pénz és a karrier hajszolása, hiszen nagyon sok emberen láttuk magunk körül is, akik azt remélték, hogy majd ebből lesz sikerük, és minden más beáldoztak ezért. Amikor elérték, akkor rájöttek, hogy igazából a boldogságot nem ez adja. Épp ezért, aki ide jön lakatolni, emellett is leteszi a voksát, hogy számára is fontosak ezek az értékek. Fontos a család, a szeretet, az összetartás, az odafigyelés. Azt gondolom, ezek az dolgok azok, amiknek mindennél fontosabbnak kell lenni. És hogyha ezek megvannak, akkor utána már sokkal komolyabban, vagy sikeresebben meg lehet járni ezeket az utakat, ami a karrierhez, vagy bármi máshoz vezet. De hogyha az ember mögött nincs egy család, vagy egy barát, vagy egy pár, akire megfelelően támaszkodhat, akkor minden sokkal nehezebb elérni. Viszont tegnap egy kicsit beszélgettünk már arról, hogy azok az emberek jönnek ide, akik már eleve így gondolkodnak, akiknek már eleve ez a hitvallásuk. Tehát, hogy igazából ők azokat kéne ide csábítani, hozni, vonzani, teljesen mindegy, hogy milyen szót használok erre, akik még nem érzik ezt, hogy ez lenne a fő. Csak azt erősítjük, megint azt a vonalat erősítjük, ami már eleve erős, tehát akik már úgyis ezen az úton vannak. Hogyan fognak ők ide kerülni, akik még nem érzik ennek a súlyát? Alapvetően egyszerű ennek is a pszichológiája. Az, amit sokan kedvelnek, és viszik a jó hírét, az egy idő után átüti még azoknak is a pajzsát, akik gyakorlatilag nem így gondolkodnak még. És a kíváncsiság az, ami szerintem az egyik legerősebb tulajdonsága az embernek, és a kíváncsiság le fogja hozni ezeket az embereket is. Ha látják azt, és híre megy, hogy ez egy milyen hely, és ha innen úgy távoznak az emberek, ahogyan mi szeretnénk, hogy valóban egy élményt visznek el magukkal innen, amire akár 10-15 vagy 20 év múlva is boldogan fognak visszagondolni, akkor ez önjáróvá fog válni, akkor nekünk igazából ezzel a részével nincs dolgunk, így van. Neked mi a szereped még ezen a helyen? Tehát láttam itt a hátam mögött van ez a kártyavetőhely, nem tudom, ahhoz valami között van-e neked? Igen, gyakorlatilag azok az emberek, akik eljönnek hozzánk, mondjuk tegyünk példát, még egy szerelmes pár eljön, és szeretnék tudni, hogy az ő kapcsolatuk mondjuk tényleg helyén van-e. Tehát itt a kártyavetést tehát nem jósolunk. Tehát mi nem mondjuk meg azt, hogy holnap után mi lesz velük, hogy a kapcsolatuk meddig tart. Mi meg tudjuk vizsgálni, vagy én meg tudom vizsgálni a kártya segítségével, hogy valóban helyes úton járnak-e, kinek milyen irányban kéne mondjuk simulni a másik félhez, ahhoz, hogy egy harmonikus, tökéletes kapcsolatot, vagy a tökéletes közelítő kapcsolatot tudjanak minél hosszabb távon elérni egymással. Spirituálisak is vagyunk ilyen szempontból, és közel áll a szívünkhöz ez a téma is. Szoktak lenni ásványtanfolyamok is, amit Iván... Rá akartam térni. Igen, tehát nem csak a kártyavetés, hanem az ásványok és minden, ami ilyen spirituális, az elég közel áll a szívünkhöz, az is közel áll a szívünkhöz, de a szeretet is egy mágia. Ez így van. Azt gondolom egyébként, hogy aki nem spirituális, az egyébként sem csinál ilyet, tehát nem igazán jut eszébe egy ilyen. Ha csak nem persze nagyon a pénzhajhászásnak, de azért nem, tehát én azt gondolom, hogy inkább csak az ilyen típusú emberek csinálnak ilyet, mint ti is vagytok. Igen, ez nálunk látszik az árakon is, ugye gyakorlatilag majd nem egy lakatára ért ezt az egész dolgot tudjuk biztosítani, és valóban sokkal több minden van itt lent, mint csak pusztán a szerelemlakat. Egyrészt vannak az ásvány gyógyászoktatások is, ahol el lehet sajátítani azt, hogy melyik ásvány milyen módon tud esetleg segíteni a szervezetünkön. Valamint workshopokat is szoktunk tartani, ahol általában mindig valami nagyon jó kis érdekes dolgot lehet csinálni. Most 21-én lesz nálunk például Univerzum ékszerkészítő workshop, ami egy olyan jellegű ékszerkészítés, ami csodálatos ékszerek készülnek el gyakorlatilag pár óra hossz alatt. És van még egy harmadik
történet, ami szintén itt van, hiszen van egy webáruházunk is, és annak itt van az átvevő helye, mert mind a ketten nagy szerelmesei vagyunk a reneszánsz ékszereknek. Láttam, megcsodáltam egyet. És ezeknek nagy többségét mi készítjük saját kézzel, van, amit nem, azt pedig közvetlenül a gyártótól szerezzük be, tehát ezek is nagyon baráti áron juthatóak hozzá, hogyha valaki ide jön. Ilyen ékszereket sem láttam én nagyon így más helyen, csak nálatok. Nincsen? Vagy? Van, viszonylag, hát eleve mivel, hogy ezt egy szubkultúra tagjai szokták általában használni, ezért ugye ez a társadalomnak nyilván egy igen kicsike hisztelete, épp ezért ritka, ellenben lehet ettől függetlenül találkozni vele, csak pont azért, hogy kevés ember igényli, ezért nagyon drágán hozzáférhetőek ezek a kiegészítők, a legtöbb helyen nálunk nem. Azt szeretném még kérdezni, így záró akkordként, mert aztán körbe megyünk itt, és bemutatjuk a helyet, hogy nektek van-e lakkatotok? Ez már természetes, tehát... Természetes? Igen, tehát gyakorlatilag mi már... Azzal kezdődött? Van ott fent egy 3-as csokor, igazából abból a legelső a miénk. Aha. Tehát nekem is természetes lett volna, csak nem tudtam, hogy valóban így van-e. Azt gondoltuk, hogy nyilván az lenne az ildomos, hogyha a legelső lakatot mi helyeznénk el. Még az jutott közben eszembe, hogy pár évvel később például, nem tudom, hogy van-e valami regisztráció, vagy nem tudom, valami telefonszám, akik ide eljönnek, hogy tovább lehessen követni az életüket például, hogy vannak pár év múlva. Hát gyakorlatilag mi e-mailen küldjük át nekik az ő részükre a fényképet, tehát a lehetőség ott van, hogy későbbiek során felvegyük velük a kapcsolatot, amit abszolút nem tartok kizártnak, hiszen mi nagyon szívesen látunk ide úgy, tehát nem azt jelenti, hogy valaki csak egy életében egy lakatot helyezhet fel, és nem azt jelenti, hogy ő most egy másik kapcsolatba kezdett, hiszen vannak évfordulók, Persze. Szeretnék megerősíteni, tehát igazán szívesen látjuk őket, hogyha visszatérnek, meg hogyha jelet adnak magukról, hogy hogyan és miképpen. Én erre gondoltam, hogy igen, hogy mennyire, most persze szimbólum, erről beszéltünk, hogy ez nem ettől fog működni, vagy nem működni egy kapcsolat, de mégis azért, hogy vannak, hogy élnek. Igen, hát igazából már gondolkodtunk azon is, ugye Kínában divatos ezekre a helyekre visszamenni, mint egy zarándok, és akkor rákötnek egy piros szalagot minden egyes alkalommal, amikor ott járnak. Igen. Hogy ezt a lehetőséget mi is, aki már egyszer itt egy lakatot elhelyezett, azt a rendelkezésére fogjuk bocsátani, hogy újból erre jár, és úgy gondolja, hogy szeretne rákötni egy piros szalagot, akkor bármikor bejöhet majd, és rákötheti. Naptárban, benne, mint egy házassági évforduló, vagy bármilyen, és tudják, hogy akkor itt a helyünk, és megyünk.